középkori ugrós táncol, idézve a 16. század hangulatát, életérzését. Juhász Gyula, Trianon című verse minden magyar számára emlék és emlékeztető. Elmondja Pinta Iris. Juhász Gyula, Trianon. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljunk rá, mert nem lehet feledni, nem, soha, amíg magyar lesz és emlékezet, jog és igazság, becsület, remény, hogy volt nekünk egy országunk-e földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, s magyar szív és ész tartott meg. Bizony, 1000 évnek vére, könnye és verejtékes munkája adta meg szent jussunkat e drága hagyatékhoz. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt a kedves Pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, s a legnagyobb magyar hirdette hévvel, hogy nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt a Kárpátok éke, és miénk volt a legszebb kék szalag, az Adriának gyöngyös párta dísze. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt Nagybánya, ahol Ferenci festett, mestereknek álma napfényes műveken föltündökölt, s az egész világra árasztott derűt.
És nem lehet feledni. Nem. Soha. Hogy Váradon egy adi énekelt, és holnapot hirdettek magyarok. És nem lehet feledni. Nem. Soha. A bölcsőket és sírokat nekünk. Magyar bölcsőket, magyar sírokat, dicsőség és gyász örök fészkeit. Mert kifeledné, hogy Verecke útján jötte hazába a honfoglaló nép, és kifeledné, hogy erdélyi síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Ő egymaga a diadalmas élet, út és igazság csillaga nekünk, ha őt fogod követni árnyban, gyászban, balsorsban és kétségben, ó magyar, a pokol kapuin is győzni fogsz, s a földön föltalálod már a mennyet. S tudnád feledni a szelíd szalontát, hol Arany Jánost ringatá a dajka. Mernéd feledni a kincses Kolozsvárt, hol Korvin Mátyást rengeti a bölcső. Bírnád feledni Kassa szent halottját, s lehet feledni az aradi őskert 13 magasztos álmodóját, kik mind-mind várnak egy föltámadásra. Trianon gyászos napján, magyarok, testvéreim, ti szerencsétlen, átkos, rossz csillagok alatt virrasztva járók, ó, nézzetek egymás szemébe nyíltan, s őszintén, s a nagy-nagy sír fölött ma fogjatok kezet, s esküdjetek. Némán, csupán a szívverésivel, s a jövendő hitével egy nagy esküt, mely az örök életre kötelez, a munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadásra. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljunk rá. Jöjj béke, légy már úr a föld felett. Sibelius művét a református egyház kórusa énekli. Az Illosvai Sejmes Péter Általános Iskola néptánc csoportja népi játékot ad elő. Oh,
Bécsi Gyöngyi előadó művész a Felvidékről érkezett. Fogadják szeretettel a műsorát. Istenem, veszedelemben forgóknak, Istenem, keseredett szívek vigasztaló lelke, nem lád szolgádnak, mire jutott ügye. Légy ezért irgalmas, megtestesült ige, kiért a keresztván untottad véredet, könnyebbítsd bűneink tűrhetetlen súlyát, fordítsd el pokolnak reánk tátott torkát, fogd be ellenségem reánk célzott száját, hallgass meg lelkemnek siralmas panaszát. Ó, irgalmas Jézus, Dávidnak szent fia, látod? Ellenségem lelkem ostromolja, rettentő kínokra, skárhozatra várja. Irgalmaz Úr Jézus, nézd, megnyomorodtam. Könyörüljél rajtam, lásd, megszomorodtam. Ámen. Jaj, ne szerencsétlen időre jutottam, ez családvilága mindaddig játszottam. Ez családvilága mindaddig játszottam, irigyek nyelvére, jaj, de rájutottam. Kinek tegyek panaszt, Istenem, nem tudom, az irigyek között látom, nincs gyámolom. Mindenkinek szája, reám tátva vagyok, közöttük nyugtomat nem lelhetem sehol. Nem vítek senkinek, mégiscsak csúf vagyok, az irigyek között mindig csak rút vagyok. Valamerre megyek, kelek vagy fáradok, mindenütt fejemre gyalázatot hallok. Látod én, Krisztusom, hogy megszomorodtam, az irigyek előtt, hogy megnyomorodtam. Ha szent istenséged nem könyörül rajtam, szegény árva fejem meghal nagy bánatban. Hozd fel rám, kérlek, azt a drága időt, kibe vigasztalj meg az irigyek előtt. Hogy ne vegyen rajtam minden irigy erőt, hírem s nevem légyen Gyöngy mindenek előtt. Hogy ne vegyen rajtam minden irigy erőt, hírem s nevem légyen Gyöngy mindenek előtt. Azért nagyon fontos nekünk, hogy a hírünk s nevünk Gyöngy légyen, mert abban a faluban, ahol én most lakom, 30 éve nincs magyar iskola. És ahol 30 éve nincs magyar iskola, ott már nem tudnak a gyerekek magyarul írni, és hittanórán először azt kell megbeszélni, hogy a mi atyánkat milyenféle K vagy Y-os vagy pontos íbetűvel kell leírni. Ezért nagyon-nagyon fontos számomra, hogy olyan énekeket énekeljek most itt önöknek, legalábbis egy kicsikét azok közül, amik arról tanúskodnak, hogy a magyar népet magyar nyelvében mindig is a hite tartotta meg. Az énekeket, amiket énekelek általában a legészakibb, tehát Felső-Gömör legészakibb területéről, vagy Nyitra vidékéről származnak, ahol néhai asszonyok, akik akkoriban még szlovákul se tudtak, utoljára, amíg még hallottam a hangjukat 10 évvel ezelőtt, azóta remélem, hogy Ábrahám Kebelén nyugosznak odafent, azok bizony tudták, hogy mindent, amiük van, és a nyelvüket is az Istennek köszönhetnek. Tegnap egy ilyen hatalmas nagy eső kapott el bennünket egy kicsi városban, és mindenki menekülvén a friss, éltető zápor előtt egy fiatal fiú szaladt el a templom mellett, társával együtt, pucér felsőtesttel, és mondta, akár vogyázzak meg, akkor sem megyek be a templomba. Ezek a szavak úgy elgondolkodtattak engem, mert valamikor tudták, hogy csak akkor maradnak meg, ha bemennek a templomba, de erről a nagy okoskodásunkról jutott eszembe együtt Maris néni zsérei adatközlő egyik meséje. Nem tudom, hogy hallották ide lenne, de elmondom maguknak. Szent Péter nagyon okosnak találta volna magát Isten előtt, és azt mondta egyszer neki, édes Istenem, eredj már le,
aztán engedd meg, hogy veled együtt én kormányozzam ezt a virágot, de még jobb lenne, hogyha adnál nekem 3 napot, hogy én egyedül irányítsam, hiszen annyi baj van. Itten betegségek, ott a irigykedések, állandóan valami baj van. Hadd menjek le, majd én rendet csinálok. Az Isten azt mondta neki, aztán Szent Péter, meddig szeretnél te kormányozni? Hát csak 1 évecskéig. 1 évig. Tudod mit? Egyetlen egy álló napra lemehetsz, azt megengedem neked. Megnézem, milyen munkát végzel. Szent Péter szépen felülvén egy felhőnek a tetejére, letalált ereszkedni Zsére falvának hegye tövébe. Ott rögvest meglátta Ilon nenét, amint kicsapja a rizskát a tehén oldalába, mondvá neki, hogy ne, ne, aztán legeljél, jövök érted majd esteletkor. Szent Péter mondja, Ilon nene, drága, hát hogyan csak úgy ezt a rizskát kicsapja itt a domboldalbát, ki fog erre vigyázni? Mi lesz, hogyha bezuhan valamilyen hasadékba? Vagy valami bábaguzsajt megtalál enni, hogy aztán véreset fog tejelni? Hát csak valaki vigyáz rá, nem? Majd a jó Isten megvigyázza, mondta erre neki Ilon nene. Péter meg elgondolkodott rajta. Ilon nene, vissza, hiszen a kocikon vártójött 6-7 kicsi gyerek, hát azokkal kellett a gyerekcsékkel törődni, nem a rizskával, igaz-e? Na hát, szegény Szent Péter, neki fogta pátyolgatni a tehent, azt estelig győzött szaladni utána, hogy körbeszaladta a fél hegyet, a zobort. Igazán idősebbek bólingatnak, azok még tudják, hogy ez milyen lehet valamikor. Aztán éppen csak, hogy meg tudta vigyázni, hogy az hasadékba bele ne essen, meg a lábát ne törje valami ormon, vagy hogy valami bábaguzsajt ne egyék. Estére, 9-re, estelettére visszahajtotta a tehenet, folyt róla a víz. Ilon nene meg kitalált jönni a faluból, mondja neki, hínya, kedves barátod, megtalálta őrizni a rizskát, hát áldja meg a jó Isten érte. Mondja az Isten Péternek, amikor az föltalált emelkedni azon a bizonyos felhőn az égbe. Látod, Péter, hogy bízom én rád a világnak az irányítását, mikor jó azt egy darab tehenet meg tudtad őrizni egy nap alatt. Így van ez azzal a bizonyos ifjúsággal, vagy kevésbé ifjúsággal, akire jó lenne, ha azt egy bizonyos tehenet rá lehetne bízni. De hogy kicsit érdekességet énekeljek meg arról a vidékről, ahonnan én jöttem. Valamikor nem csak a dalaikat énekelték meg, hatalmas nagy vigadáskor, jókedvükben, lakodalmakon, mulatságokon, táncalkalmakon, hanem a Szentírás történeteit is megtalálták volna énekelni, mert hogy elméjükben megállás nélkül megforgatták mindazt, amit hallottak volna. Ezért hadd énekeljek el egy kicsi Gregorián töredéket, amire talán majd rájönnek, hogy mi az tulajdonképpen. Ó, bólátok, nagy kint vállott gyarló teste, én nagy kínba, síralomba érted estem. Ilyen nappal jajgatásva magam csak vesztem, sellesztem. Feldorgálták, nem uhajták a májomot, serpenyőbe olvaszgatták a hájomot. Nagy viperák, mind a kutyák, minden rágták a jakkimót. Milyen hozzá sim, mint csalá a rossz világ, kiszárad a én kezemből, mint egy virág. Mérgét tonta, hím, mint ronta, alattam romla, mint az ág. Ó, hol vagytok, hogy nem láttok, jó barátim? Velem bános, engem szánó, jó rokonim. Hú, szerelmes, édes, kedves, régi sok jó akaróim. Remélem, hogy nagyon sokan önök közül vagy a gyerekek közül rájöttek, hogy ez tulajdonképpen Lukácsnak a evangéliumából származó egy részlet, és számtalan többet tudnék énekelni, akár reggelig tarthatna, de azért tudom, hogy nagyon megpróbálta önöket már a napnak a sugára. Ezért elmondom azt a pici kis mesét, hogyha még bírják türelemmel, amit az Együtt Maris zsérében hozzátett ehhez a történethez, mert hogy ez ugye a gazdag embernek meg a Lázárnak a története, és arról szól, hogy egyszer mindannyian meg fogunk halni, és az itt élő bíra előtt meg kell, hogy állnunk, és sose tudhatjuk, hogy mikor van ez az idő. De Együtt Maris néni azt mondta nekem, tudod, édes kicsi gyöngyvirágom, te csak attól ne féljél, hogy meghalsz, mert én se félek,
Jöjjön csak az a halál ide, nézzék bele az én két szemembe. Mert állj ellene az ördögnek, azt ha ellene mersz állni, az úgy elszalad előled, hogy nézhet a zséréből, hogy szalad ki? Mondta együtt Maris néni, 84-ben, sajnos már azóta meghalt, azt sokaknak nem mondta tovább ezt a mesét, hogy milyen az, amikor a halál letekintett, vagy feltekintett, ugye a le meg a föl az egy nagyon relatív dolog, nem tudni ezt még teológiai magasabb körökbe se. Azt meglátta az együtt Maris néni zsérébe, ahogy 89 évesen állandóan seper takar, csetlik, botlik, esze ágába sincs neki meghalni. Egyik nap egy új kaszanyelet vett, másnap meg a kis baltába vál új nyelet. Azt a halál egyszer csak fölment együtt Marisnak, berúgta az ajtaját, azt mondta neki, Maris, most aztán jössz, mert nem nézem én tovább, ott te itten sepersz takarsz, meg csetlesz, botlasz, viszlek. Hát a Maris megmondta neki, így nyaman, te mancsak, meg tudunk egy csöpet egyezni, hát nem. Most rögvest mennék, de hogy megyek, nem látod, hogy egy új kaszanyelet vettem? Tegnap meg a kis bajtámba vettem egy új nyelet, de hogy megyek. Már pedig Maris, én eluntalak nézni itten téged, de fönt. Viszlek. Hát tudod mit, csak 3 évecskét adjál még nekem. 3 évet? Még mit nem, tán 3 napot? Jó, mondta neki Maris nene, meg is egyeztek 3 napba, Maris nene utána szólt még a halálnak, mielőtt elhatta volna a házának a helyét, hogy érjen már fel Krétára, Krétával ajtómra, hogy 3 nap múlva jövök, érted? Hát a halál zsémbelt, durmót, zsurmót, de azért csak fölírta, 3 nap múlva jövök, érted? Másnap reggel berúgta a halál a kaput. Ha látja, Maris ott ül, aztán fosztja a tojjút, esze ágába se volt neki készülődni. Hát azt mondja neki, te Maris, hát te nem gyűsz. Hol mennék? Már nem látod, ki van írva az ajtóra, hogy 3 nap múlva jövök, érted? Halál ugye nem tudta, hogy is van ez igazában, nem volt számolta ő a napokat. Hát délre durral elment, másnap reggel megint jött. Megint berúgta az ajtót, ha Maris csak nem ugyanottan fosztja a tojjút. Maris már mutatott is, 3 nap múlva jövök, érted? No, a halál mérgesen letörölte a krétát az ajtóról, azt mondta, no de hónap reggel, nincs mentség a számodra több. Így is volt. Évfélig Maris fosztogatta még a tojjút, azt egyszer csak elunta. Szorongani kezdett. Csak ki kéne valamit találni, igaz-e? Hát, fölmegyek én a padré a létrahovál, az betanálok bújni a mézes hordóba. Fel is ment a padré, bebújt a mézes hordóba, csak a 2 orra likalógott ki neki belőle, ugye nehogy el meghaljon időnek előtte. Ott kucorgott egy cseppet abban a mérges hordóba, azt gondolta magában, nem lesz ez jó, mert a 2 orromnak a lika kilóg, azt meglátja a halál. Úgyhogy kibújt a mézes hordóból, bebújt a szalmába, hát ott volt ugyebár kézné a padon. Ott egy cseppet kucorgott, azt mondja, ez se lesz jó, mert fogja a halál a vasvellát, az benne találna nyomni ebbe a szalmába. Kimászott úgy mézesen, szalmáson, ahogy volt a szalmából, lemászott a létrán, azt a pitarba töri a fejét, hogy mit csinálja. De már akkor jött a halál. Hát a Maris igaz-e úgy, ahogy volt, bele a frissen kifosztott a jóba, elbújt, meg sem mert pisszenni. Jön a halál, gondolkozik Maris sehol. Ez biztosan fölment a padre, az bebújt a vézes hordóba. Fel is ment, fölmászott, nézi, csak kilognak a 2 orralika, hogyha ott lenne benne, de nem lóg. Csak bebújt a szalmába, kapja a vasvellát, szúrja bele. Maris sehol. Lemegy. Gondolta magába, megtréfálom én eztet az asztalt, úgy csinálok, mintha látnám. Elkiáltotta magát. Maris, látlak, gyere elő! Na, szegény Maris, kucorogva, reszketve, mint egy nyárfa levél, ősszel lehullása előtte levő éjszaka. Na, kibújt abból a tojjúból, de igaz-e úgy mézesen, tollasan, szalmásan, ahogy volt? Azt reszketek táncra perdőt ottan a halál elő. Na, amikor ezt a halál mellátta, úgy tudom, ilyettébe úgy elszaladt zsére falujából, hogy talán addig sem ment el együtt Maris néniért. Végezetül pedig ennek a nagy évfordulónak az ünnepe alkalmából hadd énekeljek el egy egészen különleges éneket. Azért különleges, mert ezeket az énekeket kutatván fedeztem fel igazán, hogy milyen 1000 éves vagy több 1000 éves nyomokat találhatunk éppen népénekeinkben,
Éppen ezekben az imádságainkban, akik tulajdonképpen apokrifok kiszorultak az énekeskönyveinkből, de gyönyörűségesen tükrözik annak a bizonyos ős magyar vallásnak a nyomait, amely ugyanarról szólt, amerről a mi keresztény vallásunk, hiszen tudjuk, hogy az ős magyaroknak volt egy istenük, egy Isten hívők voltak. Tudjuk azt is, hogy az Istent úgy hívták, hogy mennyei atyácska, aranyatyácska, később lett mennyei, ugye az Úr Istent, ezért van magyarok istene, azaz a keresztény istenünk most azonos. És nagyon-nagyon szép lassan, hogy ezek az ős magyar elemek hogy ivódtak be a kereszténységbe. Nem szégyen, jó, ha szembenézünk vele, hiszen János azt mondja, hogy az igazság megszabadít, és így kettősen örülhetünk ennek a nagy tudásnak, amit hordoznak az imádságaink. Benne van ugye a táltosnak a visszafelé számlálása, amit majd hallhatnak nem sokára egy ősi imádságban, vagy pedig ebben a balladában a nyoma a valamhai bika áldozatnak, és a nyoma annak, hogy valamikor a három világban közlekedett a ős magyar főpap, a táltos, az alsó világban, amit ugye ma ismerünk, mint a kígyók, békák, rossznyavaják világját, a gyerek mondókáinkban megmaradt, a középső világban, a teremtett világban, ami ugye ma is a közéletterünk, és a felső világban, ami az életfának a tetején volt, a fának ágain pedig jobb oldalt a hold, bal oldal a nap, amint látjuk majd ebben az egyedüli balladában, aminek a neve Márton Szép Ilona balladája, nem más, aki közlekedik a három világ között, mint a keresztény bárány Jézus Krisztus. Se 9, se 8, se 7, se 6, se 5, se 4, se 3, se 2, se 1, se semennyi. Atyának, fiúnak, Szentlélek Istennek nevében ámen. Mikor a piros hajnal felhasad, fejéből, feje elejéből, orrából, orcimpájából, füléből, a fülének a kagylójából, a torkából, a nyelvéből, a nyelvének a hegyéből, a végeiből, a veséiből, a májából, a szívéből, a lépiből. Úgy oszolná el a fájdalma, mint az Úristen szétoszlatja a fálhőket az éken. Úgy oszolná el a fájdalma. Ámen. Emit kerekedik egy kerekdombecska, azon nevetedik egy édes almafa, s édes az almája, csukra se virágja, s édes az almája, csukra se virágja, s alatta ül vala, szép Ilona, s kötőgeti vala aranykoszorúját. Kósai rózsából, ékes máciusból, hol abban nem éri, liliomval fejzi. S ő esfel tekinte, ékes feje fele, hát úgy ő, egy igaz ösvényke. S ösvénykén jövöget, fodor fehér bárány, jobb oldalán hozza az áldott holnak fényét, bal oldalán hozza az áldott napnak fényét, szőre szálán hozza az apró csillagokat. Meg ne rettenj tőle, Márton Szép Ilona, sem ördög nem vagyok, kísértet nem vagyok. Mert én hozzád jöttem, Isten parancsolta, mennyei seregnek csak egy híja vagyok. S hűvös elindul a boldog mennyországba, s mikoron eljut a mennyország kapuhoz, a mennyei ajtók nyitatlan megnyíltak, a mennyei gyertyák gyúlatlan meggyúltak, s mennyei harangok húzatlan zúdultak, mennyei harangok húzatlan zúdultak. Mm-hmm. Mm-hmm.
Végül a református kórus tagjainak nevét szeretném elmondani. Bányai Józsefné, Draskóczi Jurit, Augsz Péterné, Lénár Bélani, Kovács Andrásné, Rubi Imréné, Schmidt Mihályné, Sélei Etelka, Bódi Szilvia, Merényi Petra, Géra Barnabásné, Juhász Anikó, Dévai Ferencné, Budai Zoltánné, Engi Mirjam, Engi Nézergi Márta, Engi Ábrahám, Beke Mária, Bódis Erzsébet, Korvut János, Molnár József, Lubocki Imre, Merényi László, Putnoki Nagy István, Sóhajra Péter és Szabó Árpád, Karnagy Engi Sándor. Sajó Sándor Magyarnak lenni című versét Kis Laura mondta el. A reneszánsz táncot előadta Veré Krisztina, Bodnár Szabina, Varga Bernadett, Bűvi Katinka, Kis Laura, Nagy Otto, Tatár Gergő és Tóth Gergő. Rozsnyik Evelin, Takács Gréta, Sípos Gréta, Tomkovics Erina, Ács Varga Magdolna, Lantos Killa, Bődi András, Mika Zsolt és Baráti Barbara. Köszönöm minden résztvevőnek a szereplését, hogy emelték az ünnepség fényét, és egyben köszönöm minden jelenlevőnek a türelmét, és hogy végighallgatta megemlékezésünket. Felhívom még a figyelmet, hogy a helytörténeti gyűjtemény állandó kiállítása megtekinthető, és este 6 órakor kezdődik a Szakra Korona című filmvetítése a Művelődési Házban.